Igen, tisztelt hölgyek, urak, kedves vendégei! Nagy szeretettel köszöntöm Önöket, Isten hozta kedves mindannyiukat. Distinguished ladies and gentlemen, heartfelt welcome to all of you here. Hálás vagyok Önöknek, kormányunknak, a brüsszeli képviseletnek, hogy egyáltalán ma és ilyen témakörben itt tanácskoznak. I'm really grateful for you in the first place, and of course our government and also our representative of our mission in Brussels that you are now having this discussion today in this topic. Sok fontos kérdés van a világban és Európában, de úgy gondolom az energia az mindenre kihatással van, és épp ezért nagyon fontosnak tartom, hogy ebben a fontos gondolatban Önök elmélyednek. There are a lot of important topics and questions in the world today, but of course energy is very important because that infiltrates everything else, and this is why I consider it of utmost importance that today you are diving deep in this topic. Földi forrandóként, fogyasztóként csak annyit tudok mondani, az energia az mindenhol jelen van a gazdaságban, az életünkben, az iparban, a környezetünkben, és még mondhatnám azt, az élet minőségünkben is. Now, as a mortal, an earthly mortal person, and also as a consumer, I can say that energy is present everywhere in our life. It's present in the economy, it's present in the industry, it's present in our life, and of course, it also has an impact on our quality of life. Milyen tisztelt Hölgyeim és Uraim, nagyon bízom Önökben, ugyanis bízom abban, hogy Önök jól képviselik az energiapolitikát, és nagy politikusoknak jó tanácsokat, progresszív tanácsokat tudnak majd adni, hisz Önök fogják kezükbe ezt a problémakört, és nagyon bízom Önökben, hogy észszerű megoldásokat találnak a mai problémáinkra. Ladies and gentlemen, you really place confidence in you. I really trust in you. I really trust that you are going to provide appropriate pieces of advice and recommendation to the politicians, the high politics, and also the decision makers, because this is going to be the make or break of this issue at the end, and this is, as I said, going to affect the way we live, the way forward. Ez a bizalom minden magyar ember lelkében benne van, de ha lélekről beszélünk, akkor szeretnék két gondolatot mondani a magyar ember lelkéről is. Now, this trust and this confidence is present in the soul of all Hungarians. But having spoken of the soul, I would like to give you some further information concerning the soul, the spirit of Hungarians. Ez a mi kis városunk nagyon fiatal, 302 éves csak. Nem látszik rajta, de 302 éves. Újratelepítés ekkor történt meg. This city, our city, is very young. It's only 302 years old. It doesn't really show, but it's only 302 years old because it was 302 years ago that the resettling of this city took place. 15 000 lakosa van, és járási székhelye. It has 15,000 inhabitants, and it is a district seat. Energiában is sok egyéb másban, hogy 35-40 000 emberről kell gondoskodnunk ennek a kisvárosnak. In terms of energy and all other utilities, we have to take care of 35,000-40,000 people in this very small city. Milyen tisztelt Hölgyek, Urak, ma Önök Európa szívében, a Kárpát-medence szívében, a történelmi Magyarország, Nagy Magyarország, Szent István államának szívében vannak. Ladies and gentlemen, today you're here in the heart of Europe, but let alone heart of Europe, it's only the heart of Hungary. And if we take the historic Hungary, the Greater Hungary, the state of Stephen the Saint, our first king, we are in the heart of the Carpathian Basin and the Hungary of that time. Ez a város a Nagy Magyarország, Szent István államának mértani középpontja. Because this is the geometrical center of Greater Hungary, as I said, the Hungary, historic Hungary, that was put together by István the First, our first king, Stephen the Saint. Nem politikokból, de szeretném megjegyezni a lelkületünk megértése érdekében, hogy mi 1100 éve élünk itt, Szent István államában, keresztények vagyunk, konzervatívak, és azon kívül szuverén és jogállam. Now, I would also like to tell you, in order to understand more the soul of Hungarians, that we here, we've been living here for 1100 years. We are Hungarians, we are Christians, we are conservative, and we are inhabitants of this Christian state. Egyet elfelejtettem, hogy a Nagy Magyarország több nemzetiség ország, mint ahogy most is. I failed to tell you, but when we talk about Greater Hungary or historic Hungary, that was a country of several different nationalities and ethnicities, and it is so this up until today.
Lelkünk, kultúránk, önbizalmunk és identitásunk, ami nem csak sajátunk, hanem európai is. Now our soul, our spirit, culture, our identity and also our self-esteem is not only Hungarian but also European. Mint ahogy mondtam, miután a Nagy Magyarország mértani közepén vagyunk most, önök itt ma középpontban vannak, és így is szeretnék önöket köszönteni, és ezért is látjuk nagyon szívesen. Önök itt nagyon fontosak ebben a középpontban. As I said, you are in the geometrical center of Hungary, of the Carpathian Basin, so you are really in the center. You are in the center in other sense as well, as I said, because of the importance of the work that you're carrying out. This is why, again, I'd like to welcome you heartfeltly and also say that what you are doing, ladies and gentlemen, is of extreme importance. Mint mondtam, 302 éve élünk itt újratelepítés kapcsán, úgyhogy mi migránsok vagyunk, mégpedig Nagy Magyarország belső migránsai. És mindjárt megmagyarázom miért. As I said, we've been living here for 302 years, because it was 302 years ago that the resettling of our settlement took place. Therefore, we are migrants. We are internal migrants, if you will, internal refugees, if you will, or displaced persons of Greater Hungary, and I'll tell you the reason why. Szent Istvánban 1541-ben elbukott Buda és elesett, és megismertük az iszlámot, kiürült Magyarország közepe, így Szarvas is elpusztult, holott már 1000 éves volt ez a település. The state of St. Stephen, Greater Hungary, as I said, actually fell. It fell in 1541. We fell against the Ottoman Empire. They occupied the country, or a big part of the country, and especially the central part. So the central part became devastated. People just left here, so we also learned to know and live together with Islam. And I'll tell you further. Felmenekültünk Felvidékre, cseh barátaink közelébe, és az ős cseh nyelvet tanultuk meg. Sajátságos módon így lettünk mi tódok, és nem szlovákok. We just, as I said, were internally displaced people, so we left, we fled, we were refugees, and we went to the upper lands, the country, the part of the country that was adjacent to Czechia at that time, and we also obtained their language, the Czech language, and this is how they started to call us Poles. Ma is beszéljük ezt a nyelvet, csak ez már nem irodalmi nyelv, hanem csak magunk közt tudjuk értékelni. Up until today, we speak that language. Actually, it's no longer a literate language. It is just a language that we use among ourselves. És a magyarság történetben először történt az, hogy kivertük a törököket 150 év után, ezt követően még békét kötöttünk velük, mert azért pontot tettünk az ügyre. And then 150 years later, so 150 years after the occupation, we managed to chase out, to squeeze out the Turks, the Ottoman Empire from here, and not only chase them out, but we also struck a peace deal with them. 1699-ben lett vége az oszmán uraságnak. It was in 1699 that the Ottoman rule ceased to exist, so we managed to liberate the country. De cseberből vödörbe estünk, mert ugyanis osztrák gyarmattá váltunk, egyben ránk tették a kezüket. But then az osztrákok. As we say, it was the double trouble case, because we just managed to get rid of the yoke of the Ottomans, the Turks, but immediately we became subordinated to the Austrians, to the Habsburgs. Huncutok voltak az osztrákok, mert nem ismerték el a magyar felvidéki tulajdonosokat, a pereket elvesztették, és báróharukkel egy osztrák pék kapta meg ezt a mi vidékünket, gondolják el. Huncutok voltak akkor is az osztrák. Now the Austrians were very cunning, even very cunning that time, because what they did not recognize the ownership rights of the former owners who came back from the upper lands. There were different lawsuits, but we just managed to lose all of them. So an Austrian Baron Harukeli, became the owner of this part of the country. He was actually a baker. A szabadság és béke, a szuverenitás érzései azok erősödtek a magyarok lelkében. Now, peace, liberty and sovereignty, these feelings became very strong as a striving in the soul of Hungarians. Azonnal befejezem két történelmi szám még. 1848 következett, amikor is mi azért tüsténkedtünk és bosszantottuk kedves osztrák barátainkat. Now I'm going to
finish soon the historic review, but let me just give you two further figures. First one is 1848, when we were restless, therefore we just wanted to innerve our Austrian friends. De azért sok veszteségünk volt, és nagy tragédiával, vérveszteséggel járt mindez a csatározás. 1867-ben békét kötöttünk, és megalakult az osztrák-magyar monarchia. So in 1848-1849 we rose against the Austrians, and there were very bloody battles and a lot of fighting and war, and actually took significant bloodshed to put this all down. But then later on in 1867 we managed to strike the so-called settlement with the Austrians, and the Austro-Hungarian Empire, the Austro-Hungarian monarchy started to thrive. Ugye érzik, hogy azért túl sok tragédia vett minket körül, ezért is fontos számunkra a nemzet, haza, a mi hazánk. És aztán következett az, hogy, és el szeretném mondani azt, hogy báró Harukker nem volt gyermek, ezért az olaszok jöttek, a bolzák jöttek ide Szarvasra. Now you can feel from all that nation, liberty, homeland and sovereignty, these were all very important for us. Again, as I talked about Baron Harrigan, but when he had no heirs, so he had no sons to inherit his heritage, therefore a new landowner of the Italian Bolza family came here. Mint mondtam, a kiegyezés Magyarországnak megoldást jelentett, és soha úgy nem fejlődött Magyarország, mint a kiegyezést követően, Ferenc József ideje alatt, és volt saját királynénk, Erzsébet, akiről ez a liget is szól, a mai napig őrzik az emlékét, és szeretik a magyarok. Pedig osztrák királynő volt. Now, the Austro-Hungarian monarchy, as I said, started by the Austro-Hungarian settlement, which is also known as the Austro-Hungarian Compromise in 1867, and Hungary and the Austro-Hungary, so the Austrian-Hungarian Empire, never thrived as much as in that period. This was under the Emperor Franz Josef, Kaiser Franz Josef, and we also had a queen who was Hungarian, Sissi, and this park here is also, she was Elizabeth, I'm sorry, so Queen Elizabeth, and this park here also bears her name. Szarvashegy szeretetéből szobra is van ebben a ligetben. And because of the love of the inhabitants of Szarvas, Queen Elizabeth, wife of Franz Josef, also called Sissi, also has a sculpture here in the city. Az osztrák-magyar monarchia sajnos kirobbantotta, helyesen nem robbantotta, belement az első világháborúba, ahol mi megint vesztesek lettünk. The Austro-Hungarian monarchy unfortunately drifted in World War I, the First World War, where again, at the end we turned out to be losers of this World War. Elveszette Magyarország területének 2/3, akkor lettünk kicsi Magyarország, amit most látnak, és lakosságunk 1/3. Hungary then lost 2/3 of its territory, so 2/3 of the country was lost after the war, and 1/3 of the population. So it is then that Hungary became the small Hungary that you know now. Megéltük a második migrációt, amikor exodus volt és kitelepítések történtek, és ide menekültek a határon túlról. We just had to live through the second exodus, the second disaster, when people were resettled forcibly from the country, and other ethnicities were then brought in from over the border. 1945 ismerik a történetet, vesztesek voltunk, ahol is itt megerősítették azt, hogy mi csak kicsik maradunk. Then came 1945, again you know the story, the end of World War II, when again we were on the losing side, which thus reinforced the fact that we were going to stay small as a country. És megint jött a migráció, mert a kitelepítések megtörténtek, németek, szlovákok kibe, magyarok oda, szóval megint volt migráció, mégpedig a magyarok visszajöttek, meg innen kitették azokat, amelyek nemzetalkotók voltak számunkra. And then again migration and exodus happened, because what happened was that Germans and Slovaks were forcibly expelled from the country back to Germany and to Czechoslovakia, and the other way around, Hungarians from the upper land were forced to move back here. So an exodus and change of ethnicity started back then. Continuing the previous 1956-ot említem még meg. And you just mentioned another date, which was 1956. Az oroszok szétrombolták Budapestet és az országot,
És jött 1990-ben, befejezem a gondolatot, az pedig arról szólt, hogy Magyarország ismételten szabad lett, független Magyarország lett. So 1956, when the Russians ruled Budapest and devastated the country. Dr. Meris, filmet kérek. And then 1990 came. In 1990, Hungary regained her independence and became free and a free country. Azért mondtam el önnek, mert úgy gondolom, a magyarok megismerése, lelkének is, meg történelmek ismerete is szükséges hozzá. Biztos tudják sokan, sok elemét, de azt, hogy miért ragaszkodunk a szuverenitásunkhoz, a nemzetünkhöz, a hazánkhoz, a szülőföldünkhöz, ez mindenben gyökerezik. Now, I just wanted to give you this historic overview because probably a lot of you know about these facts and factors. I just wanted to make you see and understand why the spirit of Hungarians is such, why we are so much prone to stick to liberty, to nation, to identity and homeland. I think all this explains this. Most meg nézzük meg a kisfilmét a városnak. And now, may I have your attention for the footage, the movie that is going to show you and introduce to you the city of Szarvas. Mit csináltunk 302 év alatt? Just showing you what we have done in 302. The city is located on the Great Plain in the eastern part of the country. We are 5 hours drive from the capital next to the Koros River. 30 kilometers long riverside is bordering the town, where nature and industry is living in harmony. Here you can find the largest seed processing factory of Europe run by the American Pioneer Co. Galikup, the biggest turkey meat plant of Hungary, settled here too. The city organizes the biggest festival of the region in autumn. This is the Plum Festival, presenting traditions, having visitors from the whole country and also from the sister cities. Among many historical buildings, churches, the open-air museum of the last horse-drawn mill you can find here. You can visit churches and performances in the Central Park. The city has spacious parks, nice historical buildings, and thermal spa with indoor swimming pool. You can see a mini model house park in the Arboretum, with the historical buildings of Hungary. We have a 200 years old botanical garden, with plants from all over the world on 82 hectares. The banks and the 30 kilometers long waterway offer leisure time, sports and cultural opportunities. The open-air summer theatre has a stage on the water, held summer theatre performances every year. The water is in our everyday life. See you in Szarvas, in the center of historical Hungary.
Egy pár mondatot mondok még a városomról, hogy imádok. Én itt születtem, és nekem ez a szülőföldem. Let me just say a couple of sentences of this city. I adore it, I love it. I was born here, this is my homeland. Itt a földművelésből élünk, az agráriumi jellemző, az élelmiszeripar és kevesebb az ipar. Here we are predominantly making a living on agriculture and food industry. In the other industries are very seldom here. Piacvezetők vagyunk a rizs kidolgozásában, termeltünk is korábban. We are also market leaders in rice processing. We used to produce, but now we are rather processing. Világban legnagyobb kukoricavető magazemben Szarvason. And the largest corn seed factory is in Szarvas of the world. A gabona az kiváló, amit termelnek is a kukorica. Grain that we produce here is excellent, including corn, that is maize. Szárnyas állatokból a pulykát neveljük, nagy mennyiségben szintén piacvezető Szarvas. As much as poultry is concerned, the poultry industry, we are very strong in Turkey. We are, again, world leaders. Tejtermelés és sajt, valamint a haltermelés, az édesvízi halat termeljük. Dairy industry, including cheese production, is very famous here, and also fisheries. This is the freshwater fisheries. Láttok itt egy Tesedik szobrot, ő volt az első nagypapja a városnak, aki a tanulást mondta a tótoknak mindig, hogy ahhoz, hogy jobban élj, tanulnod kell. You can see a big sculpture here, a sculpture of priest of Father Tesedik. He was the first priest who very much promoted the line of learning, and he told the Tots, the ethnicity I already mentioned, that you have to learn in order to be great. 2 egyetemi kar működik Szarvason, 2 kutatóközpont. We have 2 university faculties in Szarvas and also 2 research centers. És 232 éves a gimnáziumunk, és van egy szakképző intézményünk is. Our high school is 232 years old, and we also have a vocational education facility. Jellemző a városon a mezőgazdasági és az egyéb értelmiség. We have therefore, in terms of intelligentsia, we have the agricultural and other white collars. Az energián rátérve, mert fontos számunkra, kérem nézzük meg a filmet, légy szíves János, nyomd meg a gombot. Talking about energy, I would like to show you about the footage. I would like to ask the help of our associate to launch this movie. Addig hadd mondjam el, hogy sokat nem mond, de nagyvárosa Magyarországnak, Nyíregyházát mi alapítottuk Szarvasra. Kevés volt a föld, és megalapítottuk Nyíregyházát. Meanwhile, let me tell you that a big city in Hungary is Nyíregyháza. Now, this city was established, was founded by us, the inhabitants of Szarvas. Land was not sufficient, therefore we just established that city. A vallásszabadság is fontos volt számunkra, ezért mi evangélikusokként jöttünk ide. Religious freedom was also very important for us, therefore we came here as Lutherans.
idáig nem dobtuk még el, de azon kívül elmondom, hogy a vízi erőmünk az van itt a szomszédban, mert Horthy Miklós az első világháború után épített egy duzzasztót, és most egy privát cég rakott bele generátorokat. Well, ladies and gentlemen, as you know, we don't have a nuclear power plant, but we do have a water power plant because Miklós Horthy, the First World War, just had a dike built here on the river, which is now used to produce water energy. Nem vagyok energetikus, csak 77 éves, de igyekszem mindig a szakemberektől, önöktől és az Európai Unió szakemberektől képviselőt tanulni. Fontos odafigyelni önökre, és bízom benne, hogy továbbra is, nem csak Európán, Magyarország is oda tud figyelni az európai energiapolitikára. I'm not an energy expert, I'm just 77 years old, but we can learn and we do learn a lot from you because you are professionals, you are experts. Therefore, we are really keeping an eye on the European Union. Hopefully this will be so in the future as well, because European energy policy is of essence. És hogy szembenézek önökkel elmondom ával, hogy én nagyon bízom önökben. And now facing you, ladies and gentlemen, let me just tell you that I really have confidence in you. I trust you very much. Én bízom az Európai Unióban. I trust in the European Union. Bízom a szakmában. I trust in the profession you're representing. És Magyarország progresszív energiapolitikája. And I also trust in the progressive energy policy of Hungary and that of our government. Köszönjük és várjuk a támogatásokat. Thank you very much. We're looking forward for your support in the future. Továbbra is várjuk, nekünk mindig szükség van, minden pénzt el tudunk költeni. Because when we're also looking forward to receiving grants, because we can spend whatever money you're giving us. Mindenre van tervünk. We have plans for everything. Ha nincs, akkor csinálunk. And if you don't, we will make one. Milyen tisztelt hölgyeim és uraim, érezzék Robokat Szarvason. Distinguished ladies and gentlemen, please enjoy your stay here in Szarvas. És fogadják szeretett az apró ajándékokat hoztunk önöknek, a Jóisten áldja meg kedves mindannyiukat. Még egyszer sok sikert. Érdekeltek vagyunk az örök sikert. Please come next time as well. We would like to give you a small token of our gratitude, which you'll find on your seat. Please come next time as well. And let me tell you that we are very much interested in your success because it is our interest as well. May God bless all of you. Szarvas az biztos, Magyarország szerintem szintén biztos, az Európai Unió biztos, a világ meg majd oldja meg a saját problémáját. Now, Szarvas is a sure thing, Hungary is a sure thing, the European Union is surely a sure thing, and let the rest of the world solve their own problems. Csak nézem az érdekeinket, nekünk közös az érdekünk, bizony, hogy az is lesz. I'm just looking at our interests because our interests are really in line and it's going to stay so. Egyet ne felejtsenek, a történetben is mondtam, nekünk ahhoz, hogy gazdagabbak legyünk és boldogabban éljünk, békére van szükség. And let's not forget one thing, because the history lesson also taught us this, for us to live better, to be richer and to be happier, we need peace, and the world needs peace. Rambolban nem lehet építkezni, csak építeni. You cannot build from devastation, you just have to build constructively. Köszönöm. Thank you very much.